Hoppá! Te hagyod élni, én nem. Kicsi. Azért, hogyha nem lesz Honored Opponent geci a talán kinépek, biztos raportom az előtt. Ó, bazd meg, még egy kell. Mondtam, hogy nem lesz még. Hát, már nem játszottunk sokáig. 21 perc. Nem, hát én is csak 1300-at kaptam rajta. Én is. Most welcome to Roach terében. Én nem kaptam Mi semmit. az, hogy csak S? Mi az, hogy csak S kaptam? 9 0 vagyok, 160 farma. Mi az, hogy csak S? Én Aki A plusz report kaptam Riot. 1-0 és 217 farmal, nem? A mínusz. Report Riot. Hallod, reportjuk egyet a Riotot? Egyeztünk. Így fotózzuk már le, geci, fotózzuk már a segítunkat, és küldjük már, hogy ez vagy te. De azt képet nem mutassuk meg egymásnak, jó, please? Csak Domnak. Bogi? Na, mindjárt 6003 tudok venni egy új hírót. Ja, nem, megvan mind. Akkor nem. Akkor mi a fasz csinálják? Vegyél rúnapédet, most itt egy van, vagy kettő van egyenre. Nem mondod, hogy be van rakva. De. Meddig lesz berakva? Nem tudom, de még bent van, úgyhogy talán most meg volt. Mikor rakták be? Gecis Itt, kajak. mikor? Várjál. Pár napja. Csütörtök este vettem magam, nem, péntek reggel vettem magamnak rúnapédet. Baszki. És utána vettem észre, hogy kettő van az egy helyett. Bassza meg. Hát pont ezekre az akciókra vártam, hogy megvettem a Kindredet meg a izéket. Mert nem írják ki, hogy mikor lesz a kurva anyukat. Írják, csak nem Nekem tudom. 13 ezeren volt, megvettem Kindredet, utána meg még a izét is. Hát baszki, én meg pont most vettem egy Rune Page-et, aztán meg a Kindredet, aztán meg Rune-át. Most van 6001-en, bazd meg. Hát tudtam, meg tudtam volna az összes Rune Page-et, baszki. Nem írják ki jó előre, hogy mikor lesz. Ezt kb. 3 héttel az esemény előtt jelezték, hogy be lesz Igen? rakva. Ez hol? Igen. Az De én azt oldalon, tudom- plusz de én a azt izén is, nézem, azt a kurva patchnél fórumot. is. Nem fórumnál, patchnél. Nem, akkor fasz, és meddig ez berakva, azt nem tudod? Aztán VB ideje alatt. Nem, a izé miatt van most berakva a névváltásnál is, ugye le van értékelve 90-re, azért rakták most be, mert hogy ugye jön a rangsorolt év vége, és egyszer lesz a munkavíz a már 10-ig. Akkor off 10-ig? Hát van be 10 lesz a bezárás. Szerintem ja, addig hagyják be. De a név az csak LP-re van értékelve, nem? Persze. Nem is IP-re, minek? Na jó, van, én elköszöntem, jó éjszakát mindenkinek, majd leszek este föl. Várj, milyen nap van? Márked. Ked. Jó, akkor este fele, most suli van délután, ugye? Jó van. Ali, Ali. Szia, jó. Hello. User disconnected from your channel. Én is elmegyek. Most te is? Van még 4 óra. Körülbelül 4 óra. 6-kor kelek. Na jó van, én is léptem. Faza. Ciao, jó hét. Szia, jó hét. User disconnected from your channel. Na, indítod? Nem Ennyien indítok menjünk. draftot amúgy? Nekem mindegy. Hát a hívjukat, de
Mindjárt jövök, dobok fel egy teát. Jó. Fél perc. User joined your channel. User disconnected from your channel. Itt vagyok. Oké. Mehet. Két cuccu. What's King George? George, vagy mi? Honnan jött? Érzek viadalába. Tudom. Meg ugye angolul ez a fecsegő poszáta. Most. Ki ez az ember? ez a kiemelt perfect wrong, ez milyen jókkal dukál. Ötletem nincs. A Miért Dontól ott kérdeztem. A Dontól kérdeztem. Most. Szívesen megyek mindre. LOL. Ez csúnya volt. User disconnected from your channel.
User joined your channel. Most... Let me guide you. Donger. Thank you for Bond Mordekaiser. Lassan már az egyetlen karakter, amit én bemondok, hogy bannolják. Le is szarom. Undorító, nem Én már le is szeretem. szarom, én már le is szarom, mit van, csak Morde legyen benne, az kész. Az, hogy megüti a Sarit, azt akkor megkapja az izét, Sarinek a szellemét, azt én Undorító lett. 200-400-akat vermány level 6-on, meg ilyenek. A Riot meg tudja csinálni a karaktert. Ja. Hát múltkor 13-ason full tank trash supporttal Mordekaiser egy hitelt. Egy kubal érted, ilyen 1600-at vett belém. Ez úgy cuki. Ja, ilyen fél HP-n voltam, vagy nem is tudom mennyi. Az 1501 hittel. Egy Trinity Force-szal meg a support hitemmel. Jézusom. Miről beszélünk? Na most melyiket kéne nekem Tehát, arra tehát, intézni? tehát magyarul, hogyha full build-en van, akkor egy hiteli a mapot. Tehát, akkor egy benyomja a kut full build-en, az meghal a baron, a sárkány, az egész enemy, az összes tower elpusztul. Vagy nem tudom, mit elképzelni igazából. Nekem ami még instaban szokott lenni, az Lissandra. Á, Nem én mindig. már nagyon régen nem láttam Lissandret. Hát akkor, mikor én még múlt izébe, a seasonből, akkor csak Lissandrát bannoltam, mert egyszerűen undorító volt. Illetve ugye akivel mentem, aki ADC-n volt, az Vayne-ezett csak. És ugye azért az eléggé undorít, amikor Lissandra ráultizik és nem tud semmit csinálni. Jó van, kopja a Akkor kasszával, teorizálod. de azt ne te úgy fogsz kasszadinozni, mint én, de olyan. Így sincs. Ezt mondja Soraka. Van egy Tristana. Azt nézem amúgy, igen. Hát nincs jön csövetetem amúgy, tehát így. Esetleg ez. Jó van. A Zax kint. Hát melyik skined van rá? Hurtseeker. Ez szép. Hozzad akkor. Az a másik szorok a skinem most. Nekem ma úgy tetszett a Sorokán. Az a sapkás. Hát én Barriert hozok, jó? Már Jó van, hát Trisztának, azt mondod, ami neked jó. Trisztának az ebetűjét, úgy azért azzal lehet carrizni értelmesen. Tudom, hát az a jó, azt kell vinned, amit te Jó, szeretnél. mi ez a Order of the Banán Soraka? Kész dugható. Fia. Ez a skin jó, ez kurva jó. Imádom.